És miért válogassunk be titeket a showba? Mert én bárkit bármire rávezek. Bármire? Erősága, mutasd a bugyorod! Szeresd a testőrébe, szeresd a testőrébe, szeresd a testőrébe, szeresd a testőrébe. Végtelen maraton, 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 végtelen maraton. Állandó most a lelkem, állandó most a lelkem, állandó most a lelkem. Innen mozdul, innen mozdul, innen mozdul, innen mozdul, innen mozdul, innen mozdul, M&M's. Vidd haza a nevetést!